Tisztelettel köszöntöm a megemlékezésre összegyűlteket. Külön köszöntöm dr. Szentirmai Istvánt, városunk polgármesterét és a képviselő testület megjelent tagjait. Október 6 a magyar nemzet gyásznapja. Ezen a napon emlékezünk azokra, akik 175 évvel ezelőtt példát mutattak hazaszeretetből, akik emberfeletti bátorsággal szálltak szembe a halállal. Emlékezünk az aradi 13-ra, emlékezünk a Pesten kivégzett gróf Batthyány Lajosra, az első magyar felelős kormány miniszter elnökére. Most pedig hallgassák meg Rohonci Józsefnek, az Ácsi Kossuth Lajos Asztaltársaság elnökének megemlékező beszédét. Tisztelettel köszöntök minden érdeklődőt az aradi vértanúk tiszteletére rendezett megemlékezésünkön. Köszönöm, hogy elfogadták meghívásunkat, és így együtt emlékezhetünk a hősökre. Emlékezésünk egy alkalom lehet arra, hogy megmutassa a vértanúk számára a világ bírája, a történelem igazságot szolgáltatott. Ahogy Kossuth Lajos fogalmazott, aki Aradot a magyar Golgotának nevezte. Az aradi hősökre emlékezni a regnáló hatalom részéről nem volt mindig megengedett. Ahogy 1848. március 15-e a szabadságért folytatott küzdelem jelképe és mindenképpen megemlékezésre méltó esemény, úgy 1849. október 6-át nagy csendövezi sokáig irataink tükrében. Csak ez 2001-ben nyilvánított a kormányrendelet a magyar nemzet gyásznapjává október 6-át, amikor az 1848-49-es forradalom és szabadságharc leverését követően Aradon kivégzett 13 vértanúra és a szabadságharc leverését valamint ugyanezen a napon Pesten kivégzett gróf Batthyány Lajosra, Magyarország első független felelős kormányának miniszterelnökére emlékezünk. Megemlékező beszédemben Harmat Árpád történész gondolatait használom fel. Magyarország az 1848-49-es forradalom és szabadságharcot egy polgári jellegű, modern, a feudalizmust felszámoló és a Habsburg birodalom belül nagyonállósággal bíró új ország megteremtéséért vívta. Bár a szabadságharc 1849 tavaszán még nagy magyar győzelmeket hozott, Ferenc József császár főszövetségesétől Oroszországtól kért segítséget, és elérte a fordulatot. A hatalmas cári haderő eltiporta a több mint egy éve folyó harcokban kivéreztetett magyar seregeket. 1849. október 6-án a majdnem egy éven át tartó szabadságharc befejezését követően az ifjú Ferenc József császár súlyos büntetés kiszabásával akarta megüzenni magyaroknak, birodalmában nem tűri a lázadást. A császár 13 magyar honvédtábornokot ítéltetett halálra, mindegyiküket nyilvános és megszígyenítő kivégzéssel sújtva. Az említett napon Arad városában 13 bátor, hősies és megbecsült magyar hazafi kivégzésére készültek. A halálra ítéltek mindannyian ugyanezért az ügyért harcoltak, a magyar szabadságért és a magyar haza megújulásáért. Hittek abban, hogy a reformkor nagyjai, Széchenyi, Veselényi, Kölcsey, Deák és Kossuth egy modern, új Magyarország alapjait tették le, kivezetve a magyarságot a középkori feudális viszonyok közül. A halálra ítélt katonai vezetők mindegyike kész volt életét áldozni ezekért a célokért. Végsőkig küzdöttek, mert tudták, a magyar nép régen kiérdemelte már a jogot arra, hogy végre önmagát kormányozza. Harcukat törvényesnek tartották, hiszen 1848 tavaszán az osztrák császári udvar is elismerte a magyarországi reformok szükségszerűségét. Az udvar meghátrálása azonban csak 1848 nyaráig tartott. Miután az európai uralkodók sorra mindenütt leverték a forradalmokat, Bécs a magyarok ellen fordult. A szabadsághoz kitört, és sok ezer bátor magyar katona és tiszt véráldozatát követelte.
Az 1848-49-es forradalom és szabadságharc 1849. júniusában érkezett fordulópontjához. Ferenc József császár parancsára ugyanis ekkor támadt hazánkra a segítségül hívott majdnem 200 ezeres orosz haderő és a 66 ezer osztrák katonát számláló császári armada. A több mint 1 millió támadó ellen reménytelennek tűnt az ellenállás. A magyarok csupán abban bízhattak, hogy képesek lesznek annyira lelassítani az osztrák-orosz csapatok előretörését, hogy Nyugat-Európa felfigyeljen a küzdelemre. Kossuthék hittek abban, hogy ha kitartanak, akkor Anglia és Franciaország nem fogják szó nélkül hagyni az oroszok beavatkozását, és kikényszerítik az intervenció felfüggesztését. Abban bíztak, hogy az európai erőegyensúly felett törködő nyugati országok nem engedik az orosz birodalom térnyerését. A magyar tábornoki kar így mindent megtett az oroszok és a Hajnó vezette osztrákok feltartóztatásáért. A túlerővel folytatott küzdelemben valódi hősök harcoltak honvédként, tisztként és tábornokként. Aulik Lajos hadügyminiszter és Görgei Artúr főparancsnok vezetése alatt Dezsőfi Arisztid lovas csapataival Felső Magyarországon hátráltotta az oroszok előretörését. A felső hadvezetésben szolgáló parancsnokok, köztük Kisernő altábornagy és a többi tiszt és honvéd mindent elkövettek az ellenség feltartóztatásáért. Sajnos azonban az Arad-Temesvár körzetbe történő csapatösszevonás terve hibásnak bizonyult. A túlerő előbb a szőregi, majd a végső temesvári csatában is győzelmet aratott. 1849. október 6-án reggel 5:30 a legyőzött magyar hősökön súlyos bosszút állt a bécsi udvar. 4 honvéd tábornokot golyó általi, 9-et pedig kötél általi halálra ítéltek. Azért jöttünk ma este itt Kossuth szobránál és a vértanúk emléktáblájánál össze, hogy tisztelettel emlékezzünk rájuk és fejet hajtsunk emberi nagyságok előtt. A történelem soha nem felejti emléküket. Cselekedetük mindig példaértékű marad nemzetünknek. Néha érdemes elgondolkodni, visszaforgatni a történelem kerekét, és elmerengeni azon, hogy hőseink és az események üzennek-e napjainknak. És ez az üzenet eljut-e hozzánk. Köszönöm megtisztelő figyelmet! Kérem, most hallgassák meg asztaltársaságunk fiatal tagjának szavalatát, Pontság Zétényt. Ady Endre, október 6-a. Őszi napnak mosolygása, őszi rózsa hervadása. Ősszelének búskeserve, egy-egy könny a szentelt helyre. Hol megváltott? Hősi árom, becsületed dicsőséget. Az aradi 13. Az aradi Golgotára, ráragyog a napsugára. Oda hull az őszi rózsa, hulló levél, búcsú csókja. Bánat sír az őszi ágom. Ott alussza csendes álmát, az aradi 13. Őszi napnak csendes fénye, tűzre áll a fényeségre. Bús szívünknek enyhe fényed, adjon nyugvást, békességet. Sugárdon szellem járjon, s keressen fel küzdelmünkben az aradi 13. Gróf Battyányi Lajos. Aulich Lajos. Damjanics János, Knézics Károly, Láner György, Gróf Leiningen Westerbuyt Károly, Nagy Sándor József, Pöltenberg Ernő, Török Ignác, Gróf Vécsei Károly, Dessőfi Arisztid, Kisernő, Lázár Vilmos, Schweider József.
Szeretném megkérni a jelenlevőket, hogy fáradjanak át a Bartók Béla Művelődési Ház dísztermében, ahol folytatódik a megemlékezés Damjanich János életútjának bemutatásával. 1830-ban lett zászlós, majd még ugyanebben az évben alhadnagy. Ezekben az években azért itt kitanulta a mesterséget, a csapattiszti ismereteket ugye példáson elsajátítja. És időre közben, mint a képen is látszik, egy testben és lélekben is megörösödött, egy nagyon derék ifjúvá válik. 1844-ben lesz alszázados, pár évig szolgált Budán is, de aztán többnyire Észak-Itáliában található, Milánóban és főleg Veronában. De itt se felejtett el a hazáját, élénk érdeklődéssel kísérte a magyarországi, a nemzet küzdelmeit a szabadságért. Előfizetett például Kossuth pesti hírlapjára, mert ezért tudva előleg a reformkorban az ilyen sajtnak a zászlóhívője volt. 1846-ban pedig már mint százados ezredének a tartalék zászlójához helyezik vissza Temesvárra. Még 1845-ben, mikor édesanyja temetésére Milánóból hazatért a Radra, beleszeretett egy szép előkelő aradi úrilányba, bizonyos Csernovics Emíliába, az aradi főszolgabíró Csernovics János lányába. Hazatérve Itáliából és gyakran járgatott át Aradra, Csernovicsékhoz, és hát Emília is szívesen viszonozta a mély lelkű fes kapitány közeledését, érdeklődését. Hát nem úgy a leendő anyós, Csernovicsné sokáig nagyon ellenezte azt a frigyet, mert szerinte gyakorta kicsapongó életet él a százados úr. De azért a szerelem győzött, és Damjanich János 1847. augusztus 30-án vezette oltárhoz a Emília kisasszonyt. 1848. február 16-án főszázados, továbbra is Temesváron szolgál az ezredének a hadfogadó irodáján, és hát elérkeztünk 1848 tavaszára. A forradalmi események, a felelős magyar kormány kinevezése, a felgyorsult törvényhozási munkák, komoly zavart okoztak a tisztikarban is. A feltétlen dinasztiahűség, amely a sok nemzetiségi hadsereget addig úgy szilárdan egybe tartotta, és politikusan. A nemzeti érzések miatt az egyet repedezni meg unadozni. 1848. március 30-án Damjanich életében, illetve a katonai pályafutásában egy döntő fordulathoz, egy mérföldkőhöz érkezett. Ami akkor, ez még nem látszott így, hogy ez mekkora fordulópont lesz. Történt, hogy a hadosztály parancsnoka, aki mellesleg úgy bejáratos volt hozzájuk, nagy potyaleső végén gyakran meghívatta magát hozzájuk ebédre, egyéb dolgokra, és hát ő jól ismerte. De a jelenségeket mellesleg úgy hívják, hogy Julius von Hajnau, akkor még altában nagy volt. Jól ismerte Damjanichnak a magyar identitását. Ők otthon is szigorúan magyarul beszéltek, nagyon, nagyon komolyan vették a magyar haza szolgálatát. Szóval ez a nagy bajszú fölhasznált mindent, hogy az önérzetes katonát bosszantsa. És hősünk éppen szolgálati napja volt, és Hajnau valószínűleg előre kigondolt szándékkal délelőtt 10 óra tájban bement az ülete szobába, ahol minden bevezetés nélkül elkezdte szívni a magyarokat, minden rebel is átkolt, Kossuth kutyák, lumpenek, betyárok, kutya nemzet, tehát minden szidott. Damjanich is kérdőleg tekintett rá, de Hajnau csak folytatta, tovább káromkodott. A szobában azért volt több tiszt is, akik szintén úgy rosszallóan hallgatták ezt a gyalázó kifejezést, amit persze senki nem lehet megszólalni. Nem úgy Damjanich, nem hallgatta tovább, fölfog benne a dű, és megfeledkezett arról, hogy a parancsnokával áll szemben, és így tudatosan felül a íróasztala mellől, és a következő párbeszéd zajlott állítólag. Ezt
Hamvai Ödön, aki az 1800-as évek végén Damjanich Lévával nagyon jó viszonyban volt, és a Damjanich családnak a dolgait nagyon erősen kutatta, az ő leírásából tudni, Damjanichné mesélte neki, hogy körülbelül 10 zajlott a dolog. Hát főpattan Damjanich, hogy tábornok úr, én magyar ember vagyok, és nem tűrhetem, hogy jelenlétemben gyaláz a nemzetemet és annak legjobb fiait. Hajnal egy percre meghökkent az indulatban érő óriástól, de a másik pillanatban már gúnyosra változott az arca, és csípősen így szólt. Nos, hát mióta lett magyar? Damjanich felelte, hogy azóta tábornok úr, mióta föl tudom fogni, hogy aki Magyarországon született, az magyar állampolgár, és köteles Magyarországot hazájának tekinteni, és annak bármi állásban legyen is, törvényes jogait megvédelmezni. Itt zajlott kérdés, és akkor hajnok sarkon fordult, de nem sokára parancsot küldött aztán Damjanichnak, hogy este hatra szedje össze a cókmókját, és induljon Itáliába, ahol ezrede az ellenség előtt áll. Itt volt mit tenni, Damjanich kénytelen keretne, bár engedelmeskedett a parancsnak. Temesváron hagyván vegye a fiatal feleségét, és indult Itáliába. Hogy május 6-án már részt vett az osztrákoknak a Santa Luciai csatájában. Ez egy osztrák győzelemmel végződött. Ezt onnan tudom, hogy május 10-én a feleségének részletesen beszámolt erről. Ez az áthelyezési ügy, ez nem maradt titokban. Jött a Temesvár, ott van, és akkor átkerült a Milánóváron. Tehát nem maradt titokban, az egész városban beszélni kezdtek erről az esetről, tehát ezért lett ez fordulókonak Damjanich életében. Megírták aztán a helyi újságok, írt róla a Pesti Hírlap is. És a képen látható Mukai Csernő, Temesi Alispán már 2 nap múlva jelentést ír a kormánynak az esetről. Tukovics a következőt írja. A helyben tanyázó katonaság tisztjei között néhány van, ki nyíltan mer rokon szembet nyilvánítani szabadságunk iránt. Köztük legjelesebben Damjanich kapitány, a Rukavina ezredben oly férfiú, kire a legkritikusabb viszonyban is számíthatnánk. De van egy generális hajlandó nevezetű, ki ellenszenvet terjeszt, s gúnyt szór forradalmi mozgalmainkra. Tegnap előtt az említett kapitány egy generálissal szolgáltásba felegyedett, és oly bátran védelmezi a haza jelen eseményeit, miket a személyes bátorsága nagyobb veszély nélkül tennie, csak a mostani rendkívüli események közt sikerülhetett. De már tegnap parancsot vőn, miszerint 48 óra alatt Olaszországba az ezres stábjához induljék, itteni állásunkra, és ezer ezred jövőjére nézve üdvös volna mindezek miatt az őt kiutasító rendelet megsemmisítetnénk, és őt útjáról visszahivatnénk. Tehát azért kiszemelték, hogy azért ilyen emberekre szükségünk van, és hát megy tovább a kvázi botrány, a Pesti Hírlap is megírja a történetet, ugye nagyon kihangsúlyozva kiszínezték a német generális hozzáállás a magyarokhoz, a nemzetbecsületét szembeállították, és a lényeg, hogy a cikk végén úgy írják, hogy ajánljuk őt, mármint Damjanichot, a különben is bátor férfi és kitűnő katonát a lélekben magyar minisztérium igazságos figyelmébe. Hát annyira a figyelmébe ajánlották, hogy Kossuthhoz is eljut ugye a történet, és hát Damjanich ugye egy csapás, hogy ismert lett, és a gépezet aztán beindul. Kossuth utasítja Mészáros Lázár hadügyminisztert, hogy intézkedjen ebben az ügyben, ezt az embert vissza kell hozni. Damjanich erről nagyon sokat nem tudott elejte, a felesége levelére ért, és aztán ezek a történetekről, de aztán május hónap vége felé már ő is tud róla, hogy mozgulódás van a személye körül, úgyhogy május 27-én a feleségének írt levelében már optimista hangon ír, azt írja, hogy mihelyt megjön a miniszter rendelete, rögtön jövök, mert ha Isten megsegíti hazámat, hasznos tagja kívánok remélet lenni.
Aztán mégis történik, július 20-án ismét magyar földön van, 22-én pedig őrnagyi rangban kinevezik a Szegeden szervezett 3. honvéd zászlóalj parancsnokává. Damian is nekilát a munkának, és hát a császári királyi hadseregben megszokott alapossággal és hát módszerekkel látott hozzá a honvédei kiképzéséhez.